érzi magunkat, mióta itt vannak. És ez a kiabálás, jobbra, gyere be! Még egyszer. Zsomb tőle az agyunk. Elegem van, Ne is mondd, ez már a 7. ösvényem. Lassan a lábam sem bírja ezt az örökös költözködést. De nyugi, pár nap és vége. Hallottam, hogy az egyik ember adott a másiknak. De hogy nevezed őket? Mit tölköknek hívjuk? Emberek, nem mindegy. Tölök, ember. Holnap valami főpróbát tartanak. Utána beköltöznek a városba. Városba? Hű, az nagyon rossz. A múltkor mi is ott jártunk, de nem volt valami szerencsés. Az öcsé, ő még csak 5 pöttyös. Elkapta egy kis tölök. Ki akarta tépni a szárnyát. Épp, hogy meg tudtunk lógni. Sziasztok! Mi az, amit búcskolókkal? Sziasztok! Nem vagyunk mi búsak, csak fáradtak. Már nem nagyon bírjuk ezt az űrzavat, amit a tölkök művelnek. Tölkök? Színészek ezek. Így próbálnak. Holnap után ezt bemutatom, aztán elmennek. Végleg. Színészek, nem emberek. Ja, mindegy. Szerintem a színészek szuperek. Én is haragszom rájuk. Képzeljétek, egyikőjük letragasztott. Belém ült. Azt hittem, hogy csak úgy beindulok neki. Csak úgy, mikor meg azt mondta, hogy ez a tragacs ócskavasnak sem jó. Azt hittem átgazzott volt. Még hogy én ócskavas? A városból is azért jöttem el, mert már untam azt a sok csodabogarat. Jó, te itt vagyok között, hogy teljesen megértem. Ez a nyugalom megfizethetetlen. Ki kéne kapcsolni minden, és kész való. Ó, egy kis nyugalom, nyugalom, ó, egy kis nyugalom. Minek a lózás, a futás, a nagy rohanás? Úgy sincs sok értelme, minek ez a kapkodás? Egy karosszékben az ember a hátra dől. Szép lassan úgyis a szájádon folyik a sör. Nyugalom, ó, egy kis nyugalom. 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 Kellene már nekünk nem sok, de nem is kevés. Ó, egy kis nyugalom. Nyugalom, ó, egy kis nyugalom. Ki kéne kapcsolni minden, és kész vagyok. Ó, egy kis nyugalom. Nyugalom, ó, egy kis nyugalom. Minek a lózás, a futás, a nagy rohanás? Úgy sincs sok értelme, minek ez a kapkodás? Egy karosszékben az ember a hátra dől. Szép lassan úgyis a szájába folyik a sör. Nyugalom, ó, egy kis nyugalom. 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 Szóval azt mondod, színészek? Színészek, szuperek. Akkor ez egy színdarab lesz. De jó. Még sohasem voltam színházban. Nagyapám, a 9 pöttyös mesélte, hogy ő már egyszer berepült oda, de csak a ruhadárig jutott.
Na most már elég a fecsegésből. Használjuk ki azt a csendet és pihenjünk egy kicsit. Ki tudja, mikor kezdik óra. Elegem van. Szólni kellene a medvének, hogy hátrendbe tud rakni. Az a nagy barna, az most jutott el egy hétre. A vadasfargom ez tanulmányozni az átosztályt. És a farkas? Az sem jó. Ő játszik is a darabban. Hiszen ez szuper. Na, vége. Költözködhetünk. Ezek egyenesen felé tartanak. Elegem van. Sziasztok! Értjátok a mese darabot? Remélem még nem kezdték el, ugyanis én vagyok az egyik főszereplő. Igen, én játszom az egyik farkas. Na úgy volt, hogy lesz 4 farkas a mesében, de nekem egy kicsit soknak tűnt, de mondták, hogy ugyanaz a rendező az Hófehérkét 9 törpével mutatta be. Nesze neked, barátom! Hófehérke és a 9 törpe. Go! Gödör! Milyen? Hát szemetes! Általában 2-szer játszották, először és utoljára. Most meg Piroska és Farkasuk! Feleségemnek mondom a során, az életnél mindig vidám, ha nem kerítnél, hogy nyilván vidám. Az életnél jó is lehet, ha elmérjeztek egy tudnál. Az életnél jó is lehet, ha nem kell menni érte a hátul felett. A rendező azt mondta, ahogy kimegy a fiú, jöjjek be, és mondjam azt, hogy szervusztok gyerekek, volt már itt egy fiú. Na jó, valamit megint összekevertem, mindegy. Piroska vagyok. Jászkai Piroska. Az erdő szélén lakunk, a 4 emeletes házban a 3-on. Azért mi is az erdőben laktunk, de már csak a nagyon jól lakik az erdőben. Mindenesetre közel van, és minden nap meglátogatom. Amúgy is szeretek kószálni az erdőben. Elmenekülni
állni. Na, jól áll? Mindegy, mennem kell a nagyanyóhoz. Minden nap meglátogatom. Ja, ezt már mondtam. Mindegy, minden nap viszek neki valamit. Hol a gyógyszer, hol a tévéújságot. Állandóan tévézik. Nincs olyan sorozat, amit kihagyna. Olyan vastag szemüvege van, és sztereó hallókészüléke. Jaj, a tévéműsort meg kint felejtettem. Szervusz, szervusz! Csak nem te vagy, Piroska, ráhibáztál, mert az vagyok. De ne tartson, mert sietek a nagyanyóhoz. Oda még ráész menni, mert most kezdődött a sorozat, amit a nagyi úgysem szereti, a közben zavarod, és sosem hagyná ki. Tényleg, már ennyi az idő? Akkor még visszamegyek a boltba. Anyu úgy is mondta, hogy vegyek húztak a parizsát. A nagyi nem szereti a parizsát, inkább vigyél neki egy kis sonkát, és a Mekiből dupla adag hamburgert, jó hideg sörre. Annak biztosan jobban örülne. Beszéljetek, a hírekre oda kell, hogy érjek. Na ez jó, mit hagyod bennünket. Na, én is jöttek, annyi dolgom összegyűjt. 1. Fel kell falni a nagyanyó. 2. Át kell öltöznöm a ruhájába. 3. Meg kell enni a dupla adag hamburgert sörre. 4. Abban a hülye vadásszal is van egy jelenetem. Na csár! Akkor! Na, hogy tetszett? Szép is. Szenzációs! Szép is, meg nem is. Jó is, meg nem is. Minden esetre érdekes. Te már láttál ilyet? Színházat? Azt még nem. Hol marad már Csigasavi? Őt ne várjuk, azt mondta, el szabad szólni nagyanyónak, mert a farkas meg akar enni. Szalad? De hát a farkas fél az embertől. Nem? Nem emberre meg rettenetes ebb mellett. Csabi azt mondta, hogy ezekben a mai mesékben minden megtörténhet.